Kész. Indítom! Figyeljetek! Már halljuk a starting utósítókat. Elindultak a pilóták. Egy kis ütközés. Úgy látom, hogy Peti van elől, de TSM követi, LCK-i HD0-val egyből mögöttük van. Peti vezeti szépen. Erik és Level TV között egy szinkron, most már nem. Ilyen gyorsan történnek a dolgok ebbe a sportba. Petinek az első köre meg is van, de Edward egyből mögötte van. Peti nagyon szépen keresek, illetve veszi az íveket. Edvard nagyon nyomja utána. Edward nagyon szedi utána a csíkot, mert nem éri be sajnos. Edvardot meg levetőjét követi, és Edvard elronta. LCK-i továbbra is hátul van. Peti elrontotta egy óriási hibát vétett, ami megengedi Edwardot, hogy beérje őt. Edward is elrontotta. A nyomás magason van. Nem csak Edward, nem tudom, be lett majd be. Oké, Peti gyorsan visszaveszi az előtt viszont. Peti van megint az élen, Edward már nem tudja őt beérni. Ha Peti most attól egy kritikális hibát nem vét, a győzés valószínűleg az övé. Bármi történhet. Bármi történhet, ez fontos kihangsúlyozni. Meg hozzáérsz. De úgy néz ki, hogy ezt a kört Peti elvitte. Mostantól második helyér megy a küzdelem, ami Edwardnak megy, a többi pilóták lent van a földön, Erik is beért a kapuba. Levefével nem tudom, mi történt. Nagyon szoros verseny volt. Azt meg kell hagyni. Történt, nem láttam.